Beszéljünk egy kicsit arról, hogy egyszer csak az ember életében a semmiből beesik egy olyan ikerpár, akikkel az orvosok egész életük alatt igazából nem találkoznak. Ezt te civil emberként hogy érted meg, amikor először találkoztál ezekkel a gyerekekkel? Megmaradt az a pillanat? Megmaradtak azok az érzések? Hát szerintem az már örökre beégett nekem, igen. Már az a pillanat is egyébként, amikor Gergő először tett róluk említést, hogy 2017 évvégi bangladesi misszióban találkozott egy fejüknél összenőtt sziámi ikerpárral, és egyszerűen ezt nem tudtam vizualizálni, hogy mit jelent, és miután küldött képet a kicsikről, már az is megmaradt bennem, hogy úristen, ez hogyan lehetséges, hogyan tudunk nekik segíteni, de az elhatározás természetesen már akkor megszületett, hogy amit ez az alapítvány és ez a csapat tenni tud, azt megteszi. Nekem kommunikációs szakemberként hatalmas ajándék, hogy ezek a gyermekek beléphettek az életembe, hogy gyakorlatilag majdnem 7 hónapon keresztül a mindennapjaim részei voltak, és nem tagadom, hogy a családdal is sikerült egy olyan bensőséges kapcsolatot kialakítani ez idő alatt, ami messze túlmutat a szakmaiságon. Én 2019. január 5-én találkoztam először a kicsikkel, miután landoltak Ferihegyen és megérkeztek a szállásra. És volt bennem egy pici aggodalom, hogy vajon milyenek lesznek, mert emberként tagadhatatlan, hogyha látunk valaki olyat, aki valamilyen szempontból más, és most ezt tegyük félre, hogy mindannyian mások vagyunk, de aki valamilyen jól látható eltéréssel él, akkor mindannyian olyan vegyes érzéseket kezdünk táplálni felé. Hol szégyenkezés van bennünk, hol egyfajta lelkiismeret furdalás, hogy nekünk eleve több adatot látszólag a sorstól, mint neki, pedig ez egyáltalán nem biztos. Eszünkbe jut az, hogy nekünk alapjáraton megadatott valami, ami neki nem. Eszünkbe jut az, hogy hogyan tudnánk neki esetleg segíteni. Egy ilyen sajnálkozás vagy elfogadás, mindenki tudja, hogy ő maga mit érez, amikor egy ilyen helyzetben lévő embert lát. És amikor ezek a kicsik beléptek a nappaliba, ahol már ott álltam és vártam őket, semmilyet nem éreztem, engem is meglepett. Én azt láttam, hogy 2 gyönyörű, végtelenül bájos és mosolygós kislány lépett be a szobába. Hol híradóban nyilatkoztam, hol pelenkát cseréltem, így röviden szólva, mindig amire éppen szükség volt, hogyha az anyukának kellett valami különleges hozzávaló a konyhában, amivel otthoni ízeket tudott varázsolni az asztalra, akkor azt segítettem beszerezni, mindenféle apróságot. Mindvégig nagyon nyitottan és hálásan álltak ehhez az egészhez, végtelenül örültek annak, hogy a kicsik esélyt kaphatnak egy jobb életminőségre, egy teljesebb életre, és szerintem ez a fajta nyitottság és hála segítette át őket a legnehezebb pillanatokon. Ne tagadjuk, hogy az itt létük eleinte kultúrsokkot jelentett nekik is, és valamennyire nekünk is. Hogy voltak például olyan kulturális sajátosságok, hogy az édesanyja itt találkozott először gáztűzhellyel, addig csak nyílt tűzön sütött, főzött otthon, és az, hogy nem csak hirtelen lángon lehet elkészíteni ételeket, hanem akár lassú tűzön is, egy hatalmas újdonság volt a számára. És hozzátenném, hogy én ilyen nyugodt, kiegyensúlyozott és hisztimentes gyerekeket még soha nem láttam. Ez nagyon meglepő volt számomra. Nem tudom, hogy az edzette meg esetleg őket, amin már korábban keresztül mentek az orvosi beavatkozások és vizsgálatok alkalmával, vagy ilyen az alapszemélyiségük, ami egyébként eltérő, meg a habitusuk is, de ez közös volt bennük, hogy nagyon-nagyon jól tűrték a beavatkozásokat. Pedagógusok a szülők, az anyuka angol mesterszakon végzett, az apuka pedig iszlám tanulmányok mesterszakon, mindketten a helyi általános iskolában tanítanak. Emu doktor mesélte, hogy Taslima eljárt vizsgálatokra, ultrahangvizsgálatokra is a várandóság alatt, és ott azt mondták neki, hogy egy baba várható, akinek a koponyája nagyobb a szokásosnál. És a szülésnél jött a meglepetés, hogy itt bizony 2 gyermekről van szó, egy fejüknél összenőtt sziámi ikerpárról.
Ezt Emu doktor is így mesélte nekem, és a Daily Mail-en is így jelent meg, tehát akármilyen hihetetlen ez a magyar diagnosztikai körülmények között, de ez valószínűleg tényleg így volt. Az anyuka mesélt nekem róla 4 szem közt, hogy mennyire megváltozott az élet ahhoz képest, amikor még egy egészséges gyermeke volt. A lányok nagyban eltértek az átlagtól, ezért sokan hozzájuk sem mertek nyúlni. Magyarán csak az anyuka egyedül végezte az ellátásukat. Az apuka családja ettől elzárkózott. A kicsik születése után Taslima rögtön elkezdett segítség után kutatni, mert a kórházban azt mondták neki, hogy az ikreknek legfeljebb csak néhány órájuk vagy napjuk lehet hátra, úgyhogy szépen vigye haza őket és búcsúzzon el tőlük. Bangladesben annyit tudtak tenni a kicsikért, hogy rendszeresen visszahívták őket kontrollra, ahol megállapították, hogy hát továbbra is össze vannak nőve, és továbbra sem tudnak értük tenni semmit. Taslima ezzel párhuzamosan járta az egészségügyi intézményeket és a médiát. Tulajdonképpen az egész médiát végig turnézta ezzel, hogy Úristen, itt vannak a gyermekeim, segítsetek. És a világon senki más nem vállalta ezt a műtétsorozatot, csak a mi orvosaink. Az első tervek még arról szóltak, hogy 2018. augusztusában már megtörténhet az expanderbe ültetés, aztán ez módosult novemberre, majd praktikus okok miatt az ünnepek közeledte szervezés és logisztikai nehézségek, lett belőle végül január elejé érkezés, és 20 nap múlva történt meg az érkezéshez képest maga a műtét. Ez az időszak a végső szétválasztást előkészítő vizsgálatokkal zajlott. Itt igazából az MRI és a traktográfia volt a leglényegesebb, ami az ikrek érkezés és az expanderbe ültetés között történt, illetve neurológiai vizsgálat is volt. Fel kellett ugye mérni, hogy az összenőtt részen keresztül futó agyi pálya az tulajdonképpen milyen, tehát milyen funkciója van, és hogy várható esetleg bármilyen funkcióvesztés. A szétválasztás nyomán ez egy nagyon-nagyon alapos vizsgálódást igényelt nagy teljesítményű számítógéppel. És hát igazából mindenki azt várta, hogy történjen már valami, hiszen ez a műtétsorozat elkezdődött 2018. február 28-án. Én vártam, hogy mikor fog olyan felmerülni esetleg csapattagban, hogy jaj, mi ezt nem tudjuk megcsinálni, viszont ez a pillanat nem jött el. Olyan alkalom viszont számtalan volt, amikor akár ismerős, akár az utcán megállító ember, akár a munkánkhoz kívülről hozzájáruló kolléga közölte, hogy a lehetetlenre vállalkoztok, ezt nem lehet megcsinálni, messiást játszotok, és olyan is volt, aki kerekperec megkérdezte tőlünk, amikor az ikrek még itt voltak, hogy tudjátok-e, mennyibe kerül 2 holttest hazaszállítása Bangladesbe. Minden segítséget megkaptunk itthon, és nagyon-nagyon hálásak vagyunk érte, de azt, hogy volt egy bizonyos szakmai ellenszél, azt nem lehet letagadni. Annyira vigyázni kellett a kicsikre, non-stop felügyeletet igényeltek szó szerint, hiszen hál' Istennek rendkívül mozgékony gyerekekről van szó, akik még a 3000 ml-esre tágított expanderrel a fejükben is szó szerint szaladgáltak. Vártuk, hogy mikor fog eljönni az az idő, hogy esetleg már csak feküdni tudnak, de ez a pillanat sem jött el, így a szülők, a nagyobb testvér és Marian közös erővel vigyáztak rájuk éjjel-nappal, hogy semmilyen olyan mechanikai hatás ne érje az expandereket, ami esetleg bajt okozhat, hiszen hogyha ez az implantátum megrepett volna, ne adj Isten, akkor lehet, hogy ki kellett volna venni, lehetett volna esetleg egy gyulladás ennek a következménye, ami után talán újra kellett volna kezdeni a bőrtágítási folyamatot bizonyos várakozási idő után, és az orvosaink gyakran hangsúlyozták, hogy bizony a végső szétválasztásnak van egy optimális ideje, ami az ikrek 2-3 éves korára tehető körülbelül. De így, hogy az expander tágítási folyamat jól sikerült, így tudták is tartani ezt az időt. Hát mindenek előtt nagyon sokat segítettek nekünk a Semmelweis Egyetem munkatársai,
A magyarországi szakasz állt ugye egy nagy műtétből, egy több mint 6 órás expander beültetésből, amelynek során 3 darab szövettágító implantátum került be az ikrek fejbőre és lágyszövetei alá. Ezt követően heti 1-2 alkalommal volt szükség expander tágításra, illetve kötéscserére, amihez nagy szükségünk volt a Semmelweis Egyetem aneszteziológiai csapatára. Az alapítvány csapatán belül az ikrek mindennapjainak részese volt az itt létük második felétől kezdve egy gyermek és felnőtt pszichológus kolléga. A család rendkívül jó kapcsolatot alakított ki a velük egy szálláshelyen élőkkel. Ez egy közösségi szálláshely volt, ahol tulajdonképpen krónikusan beteg gyermekek és szüleik élnek egyfajta, tulajdonképpen lelkileg mondhatjuk, hogy kölcsönös egymásra utaltságban. Tehát, hogyha az egyik anyuka főz valamit, akkor magától értetődően megkínálja a többieket is. Hogyha valakinek lelki támaszra van szüksége, akkor azt a többiek megadják, bár itt azért voltak kommunikációs korlátok, hiszen Taslima nagyon szépen beszél angolul, a 3 gyermek is ért és tud angolul, az apuka azonban kevésbé. Mint aki szorosan részese volt a gyerekek mindennapjainak az első Magyarországon töltött pillanattól kezdve, az tulajdonképpen Marian, Pataki doktor, Artúr, meg talán én. Az állatorvosunk dr. Czejbert Kálmán úgy került képbe, hogy ő 3D modellezéssel foglalkozik, és ez a modellezés rendkívül fontos volt a műtéti tervezés során. Ennek lényege, hogy képalkotó diagnosztikai leletek alapján először egy digitális 3D képet tud generálni, nagy teljesítményű számítógéppel és a megfelelő technológiával, majd ez a modell 3D nyomtatásban kézzelfoghatóvá is válik. Ezt ő majd megmutatja. Az orvosaink tulajdonképpen ezzel tudták felmérni az összenövésnek és a szétválasztás lehetőségeinek az anatómiáját, például az érhálózatot. Nagyon-nagyon heterogén csapatról beszélünk, akik tulajdonképpen 2 ember köré szerveződtek, hiszen a plastikai sebészeti tím Pataki doktorból és az ő munkatársaiból áll, az idegsebészeti tím pedig Csókai doktorból és az ő munkatársaiból. Természetesen igyekeztünk korábban is szakmai megbeszéléseket szervezni, még amikor az ikrek Magyarországon tartózkodtak, hogy növeljük a csapatkohéziót és elősegítsük ezt a multidisziplináris orvosi munkát. De tulajdonképpen a csapatnak a végleges összekovácsolódása az Bangladesben történt meg a műtői gyakorlatok alkalmával. Itt olyan szakemberekről van szó, akik már vagy önmagukban olyan szakmai múlttal rendelkeznek, hogy lényegében sokat tudnak hozzátenni ehhez a projekthez, vagy nagyon fiatal orvosként már annyit asszisztáltak vagy Pataki vagy Csókai doktor mellett, hogy megvan köztük az a fajta kémia, az a fajta szinte telepatikus kapcsolat, hogy a műtőben már egy-egy összenézésből is tudják, hogy mivel tudnak segíteni. És ez egy ilyen helyzetben rendkívül fontos. Tehát egy műtőben nem lehet azon gondolkodni, hogy most hogy fordítsam le azt, amit mondani szeretnék, hiszen ott század másodpercek alatt zajlanak le döntések. Ott jó, hogyha egy műtős szakaszisztens csapattag látja már előre, hogy az orvosnak mire van szüksége.